Halló? Nem, az kéne, valami más testrészemet kellene. Nem. Üdvözlet, jó reggelt mindenkinek, srácok. Jó reggelt. Szevasztok. Remélem, mindenki jól van, boldog csütörtök reggelt. Kellemes csütörtök reggelt. Vagy kellemes csütörtök ez egy, reggelt. Ez egy hanyadik happy hour ez most, Bazsi? Hú, de kereszt kérdést, nem ugye? Tudom. Nem mindjárt megmondom neked én, hogy hanyadik happy hour ez, kérlek. 1589. Az 1589-edik? Így van. Tehát ez nem a 90-edik, hanem 89-edik. Ez nagyon fontos. Ugye ez a tegnapi happy hour. A tegnap volt a bemelegítés. Igen. A felvezetés. Igen. A számozást nem csúsztattuk el. Nyugodjatok meg. Láttuk volt, aki ezen aggódott. Igen. Hát azért is gondoltam, hogy ez fontos erről beszélni. Úgyhogy minden a legnagyobb rendben van. Remélem, jól érzitek magatokat, így csütörtök reggel. Ez már sokak számára micsoda? A kis péntek. Igen. A csütörtök? Aha. Mert hogy már csak egyet kell aludni. Mm. És egyet kell dolgozni. Kis pénteknek mi mindig a szerdát hívtuk. Hát igen. De erről már volt egy pár szó. Volt. Igen. Köszönjük szépen, teljesen jól vagyunk. Minden oké, és tegnap délelőtt összeraktuk a technikát, reméljük, hogy jól sikerült, meg hogy bírni fogja. Inkább azt, én abban reménykedem, mert azt tudja, hogy működik, abban reménykedem, hogy bírni fogja, de már beszerzés alatt van a következő keverünk, hogyha ez esetleg tönkre menne. Hát szerintem azt fogjuk amúgy használni. Amúgy igen, szerintem is azt kötjük majd be. Azt fogjuk amúgy használni, ezek a Behringerek, amik itt maradtak, ezek... ilyen tartaléknak az, vannak. Ilyen keverők voltak tartalékban. Ezek ilyen régi cuccok, hát amiket régen használtunk. Ugye a Happy Hour-ben nem ilyen volt. Nem. És ezek így ott voltak a raktárban, és hát annyi esélye volt gyakorlatilag, nem tudom mennyi esélye volt annak, hogy a tegnapi beszart keverő után egy másik szart sikerült bekötni. De ahogy írtam is, legalább volt egy harmadik. Volt. Igen, sokan azt hitték, hogy ezt a Behringert használtuk, de nem. El volt rakva, hogy ha valami gáz van, akkor így van a Behringer, és most pont jól jön. De egyébként ugyanúgy maradtunk a Presonusnál. Nagy Behringer hét alakult ki? Igen, tudom, láttam én is, hogy ilyen Behringer hét alakult ki. Mi sem használunk amúgy Behringer keverőt. Mondjuk ezt amúgy senki nem kérdezte meg tőlük, hogy használunk-e ilyeneket. De nem használunk ilyeneket. Ezek tartalékban voltak a raktárban, ha bármire szükség van, és elő tudtuk így venni, de mi sem használjuk ezeket a keverőket már elég régóta egyébként. Nyugdíjaztuk őket. De legalább volt egy kis szórakozás. Láttam, az embereknek. Láttam, hogy igen, kialakult ez. Na mindegy, rákezdek akkor. A tegnapi nappal kapcsolatban azért tehát nagyon sok minden volt. Olvastam én is a rengeteg konteót az eltűnt adásról, meg ilyenek. Azért, mert ne haragudjatok, hogy most megint erről kell beszéljek, de muszáj. Tehát ugye én kiírtam Twitterre, Balázs kiírta Twitterre, kiraktuk Instagramra, és ezáltal többször bekerült az applikációnkban is. Mégis a délutáni streamnek egy részében csak azt hallgattam, hogy nem-e tudja esetleg valaki, hogy mi történt a reggeli happy hour-rel. Hmm. Ezt csak azért mondtam el, hogy a konteók, hogy hova tűnt a tegnapi happy hour, azért alakultak ki, mert annak ellenére gyakorlatilag, hogy csak a homlokomra nem írtam ki, hogy mi történt reggel, egy nagy része az embereknek így, de halványlila gőze nem volt róla, mi lehetett reggel. Úgyhogy ez van. Tudjátok, hogy szokták ezt mondani? Az interneten meg a való életben is csak azt tájékoztatják félre, vagy csak azt tudják beszervezni konteóba, aki nem tud semmit. Úgyhogy nyilván, mivel hogy vannak sokan, ezért akik nem tájékozottak ebből a szempontból, így simán beszívják ezeket a dolgokat. Nem, valójában akik itt voltak, azok tudták, hogy mi a helyzet. Az a vicces, hogy a legtöbb olyan ember, aki ez ilyen konteós arc, azok itt is voltak amúgy tegnap reggel, mert ugye hát nyilván megérezték a vérszagot. Úgyhogy ők látták, mi történt, de ennek ellenére mégis lehetett konteózni, mert tudták, hogy nagyon sok mindenki nem tudja, hogy mi a helyzet. A másik dolog, amivel kapcsolatban kaptam a tegnapi nap, ezt még a késő este is olvastam, pedig akkor már nem voltam abban nagyon olvasós állapotomban, de most mindegy, hogy mennyire rohadt gáz, hogy még csak meg sem néztem az új Elden Ring trailert, és hogy nagyjából ezt várták tőlem, hogy még reagálni se fogok rá. Istenem. Ehhez nem tudok kommentárt hozzáfűzni, srácok. Nem tudunk mit tenni már még többet azért, hogy mindenkihez eljussanak az információk.
Az a baj, látjátok, hogy nem tanulunk a nagyoktól. Tehát, hogy azt kellene csinálni, hogy ilyenkor ugye azt csinálják a nagyobb streamerek, hogyha van valami fontos információ, például hova tűnt a reggeli, ezt szépen elmondod egy mondatban, az kiklippelik, és ma ott a parancs. És már eleve azzal kezdődik a stream. És amúgy nincs itt kérdés. Nem segít a parancs. De azt a cím se segít. Én tudom, hogy szeretik az emberek spamelni a parancsokat, úgyhogy biztos vagyok benne, hogy segített volna. Igen. Na mindegy, szóval ennyi, de ez igen. A két info volt a tegnapi nappal kapcsolatban, ami mind a kettő egyébként sziklaszilárd vagy beton cölöpökön áll. De legalább van miről beszélni. Mármint úgy értem, hogy az embereknek. Az jó lett volna, hogyha az Elderingre tényleg reagálsz, az Elderre. Az Elderre? Igen, az volt. Lehet, hogy az volt, hogy nem arra reagáltam. Na mindegy. Igen, amúgy. Hogy úgy keresték, tudod. Elder, de VR reakció. Viszont azt megtudtam, hogy a magyar játékosok nagy részének átlagosan 500 vagy több órája van Elderbe. Hát el is hiszem, basszus, van is abból mit csinálni. Nagyon durva, és például, igen, na mindegy, nagyon durva, ugye ez a két információ volt, nem a trollkodásból akartam beszélni róla, csak mindig elmondom, hogy csak azért akartam ezekről beszélni, hogy tudjátok, hogyha találkoztok ilyen kommentekkel, akkor ne olyanok legyetek, mint én, amikor találkozok ilyen kommentekkel, hogy... Hány órás lesz a DLC? Nem tudom, megkérdezem majd fateromat, ő volt ugye az alapoknak a kiöntője ott. A betonvasat ők rakták bele annak idején, hogy megkérdezem tőle, hogy tudja-e. A lényeg, hogy... Nem tudjuk. Hogy ezért beszélek róla, hogy mikor látok egy ilyen kommentet, hogy ezek a gyökerei innen indul, stb. Egyébként ez a sok pletyka. Vagy nem tudom, micsoda. Azt láttam most így tényleg nem belemerülve a dolgokba. Én ténylegesen azt láttam az elmúlt napokban, ugye itt a csatornát egyértelmű volt, hogy szét akarják szedni mindkét oldalról. Próbálkoznak is, nagyon ügyesen, ilyen. Már egyébként a múlt hét is erről szólt. Én tisztában voltam vele, hogy a döntéseinknek következményei vannak, mert mindennek van következménye, annak is, hogyha légüres térben fingasz. És mondom, ezeket így sikerült könnyen venni, de hát látjátok, hogy ugye szakadoznak a dolgok, adjatok neki időt. Mondom, a tapasztalatom annyit mutat így az elmúlt másfél hétre, hogy van egy bizonyos réteg az interneten, akiknek tényleg teljesen mindegy, csak lehessen valami baszakodni. És aki ezt élvezi. Így van. De szerintem ez nem újdonság. Nem feltétlen. Igen. Nem feltétlen. Igen. Szóval mi történt tegnap? Még mindig nem mondtad ki. Hát két dolgot is mondott Pisti, ami történt tegnap. Erről a kettőről van szó főleg. Hát látjátok, hogy miről beszélek? Most beszéltünk róla. Na értitek, hogy miről van szó? Na most tényleg olyan érzésem, mint hogyha valami másik nyelven beszéltünk volna. Így van. Egyébként na mindegy, tudod, vannak ezek a furcsa dolgok az életben, ez már csak olyan, hogy vannak 30-40 évvel ezelőttől a nagy mondások, hogy mit nem szabad csinálni, széllel szemben húgyozni, megnyalni a izét, a konnektort. 30 év múlva lesznek emberek, akiknek így a húsába lesz égetve, hogy most jött. Tudod, és akkor ők azok, tudod, és akkor lesznek majd ilyen illusztrációk, ilyen kis füzetekben, tudod, hogy így nem tudom, hogy húzzák maguk után, sétáltatják őket, meg ilyenek. Nem, csak viccelek. Ezek ilyen trollkodások. Jó van, na. Lehet, hogy ő is trollkodott, mondjuk azt. Azt szokták mondani egyébként. Kicsit ez a csak vicceltem dolog is egyébként, hogy is mondjam, elsiklott már ugye az exakt dolgok mellett, és most már csak egy ilyen fantázia. Persze. Rohattinak van igaza, az a gond, Pisti, hogy túl sok összetett mondatot használunk. Igen? Lehet, hogy ilyen tőmondatokban kellene kommunikálni. De az a baj, hogy akkor nagyon darabos a műsor. Én pont olvastam erről, hogy én nem azt mondom, hogy ők tőmondatokban kommunikálnak, de pont olvastam erről, hogy nagyon sok ilyen volt tévés, nem magyar tévés, ez nagyon fontos, mert ugye ez mindig ebben vannak gondok. Tehát ezek mindig, most már mindig mondani kell, hogy nem magyar. Tehát tévés arcok, multimédiában jött emberek, műsorvezetők, stb. Meg voltak kérdezve az elmúlt fél évben arról, hogy mit szólnak a mostani trendekhez, hogy a fiatalok milyen tartalmat néznek, stb. És a legtöbben, akik így benne voltak, volt benne hollywoodi színész, stb. Azon csodálkoztak, pont amiről szoktam néha beszélgetni veletek, hogy
nézik ezeket a nagyon híres streamereket az emberek, és akkor nyilván ők is a saját gyerekeiktől, meg ilyenektől informálódtak erről a dologról, tehát tisztában vannak az XQC és társai körrel, akik tudod, ilyen single player streamerek, akik nézik, és a legtöbben azt mondták, hogy ők egyszerűen képtelnek elfogadni azt, hogy bármilyen szinten szórakoztató lehet ennyi dead air. Tehát ők nem értik, hogy van egy műsor, amit néznek 60 ezeren, és a csávó így ül. Aha, aha. Tehát, hogy nem lehet egy másfél-két órás streamet kitölteni tartalommal. Ugye a klasszik médiás emberek ezt nem tudják megérteni, képzeljétek el, hogy mondjuk egy tévéműsorban, amit nem néznek amúgy sok esetben meg ennyien, hogyha a vodat is beleszámoljuk, ott sincs ilyen, pedig ugye ott is voltak live műsorok, nem is egy, és nekik nem megy át ez. Értem. Hogy az, hogy egy megszerkesztett keretrendszer legyen, vagy az, hogy végig legyen tartalom, vagy az, hogy valaki úgymond össze tud fűzni mondatokat úgy, hogy nincs közötte ez, hogy ez megy át. Tehát ilyen, mert azt tudják, mert ugye bárki streamelhet, de hogy lehet ez a legnépszerűbb content. Ez volt egy ilyen dolog, és a nézői oldal látszódott egyébként a komment szekcióban, akik erre reagáltak, hogy egyébként a nagy részük ők sem érti. Hogy lehet azt csinálni, hogy live műsorban, vagyis így nézzel ki a fejedből, gecigáz. Tehát igazából nem az a baj, mert belekerülsz ilyen szituációba, csak többször nem kell bekapcsolni a streamet. Igazából, és akkor nem lesz baj. De mondom, ez egy másik fajta szórakoztatás, és én nem azt mondom, hogy nekik teljes mértékig igazuk van. Egyszerűen csak azt mondom, hogy az egy másik látásmód. Uh-huh. Az egy másik látásmód. Nem, ők nem értik meg, hogy mire kíváncsiak az emberek, akik ezeket az embereket nézik. Bazsi, válts rám a közelire? Szóval a lényeg, amit most Pisti mondott, az az volt, hogy az amerikai tévések nem értik, hogy lehet hosszú élőműsorokat nézni. Valahogy így. Igen, ja, rendben. Köszönöm szépen. Igen. Most nem az alvós streamekről beszélek, srácok, egyáltalán nem erről van szó, hanem arról, amikor tudjátok, egy ember van a streamben, és egész egyszerűen megáll a dolog, és akkor keres úgymond a chatben például valamit, amire reagálhat. Persze, és ez van, amikor persze. Egy percig tart, vagy fél percig tart, közben nem hümmög, bár van, aki hümmög, és így látjátok, hogy ez hogy működik. Én is próbáltam, nagyon nehéz egyébként azt csinálni, hogy ugye, amíg egy gondolatot folytatsz, tehát mondjuk, mit tudom én, beszélsz mondjuk egy témáról, mondjuk a kolbászról, ez nagyon fontos. Miközben a kolbászról beszélsz, nagyjából érzed, hogy mikor fogsz a téma végére érni, és már egy 3-4 perccel azelőtt, hogy úgy nagyjából érzed, hogy ebben a témában már nem sok van, ugye itt lehet plusz-minuszolni ezt, már nézed, hogy van-e valami érdekes dolog a chatben, vagy valami, amivel bekészültél előre, és úgy próbálsz ráfűzni. Ez időbe telik egyébként, amíg ugye nyilván erre így rájön valaki, vagy elsajátítja, mindent meg lehet tanulni egyébként. De azokban a streamekben tök mindegy. De egyszerűen mondom, úgy állnak az emberek hozzá, hogy nem, tehát nem az a lényege. A lényege az, hogy van egy ember, aki népszerű, onnantól kezdve, hogy népszerű, onnantól kezdve tudnod kell, hogy mi történik vele. És az, hogy ő mennyire jó technikailag, vagy mennyire nem jó technikailag ezekben a dolgokban, ez teljesen lényegtelen, és ezt az öregek nem nagyon értik. De én ezt teljesen meg tudom érteni. Ez az, ami amúgy engem is elriaszt az élő nézéstől. Sokszor. Uh-huh. Tehát én ezt már mondtam nektek sokszor, én nagyon kevés élő streamet nézek, pont emiatt, mert engem se tud lekötni. Aha. Egyszerűen elveszítenek az emberek, ahogy van egy ilyen üres járat, és akkor így... Hát akkor jó, igen, elő szokott fordulni. Jó, én nem azt mondom, hogy nincs ilyen, mert van, tehát most előfordul, hogy az ember elveszít így a hirtelen a gondolatait, vagy nem találja a szavakat, vagy megáll, stb. Ugye az úgynevezett bombing az nem egy ritka dolog, amikor valaki belesül egy live-ba, vagy egy műsorba, vagy ilyesmi. Ki kell tudni belőle jönni, előfordul, csak most már a formátumnak nem része az, hogy erre oda kell figyelni. Tehát nem arról van az, hogy előfordul az ilyesmi, hanem egyszerűen nem kell vele foglalkozni. Tehát azt streameled, hogy vagy. Igen. Így ennyi. Ahogyan a game streameknél is, erről beszéltünk már, srácok, a game streameknél sem azt streameled, ahogy játszol. Van, aki igen, de normál esetben nem azt kellene streamelned, ahogy játszol, hanem az egy kicsivel több. Így van. Ennél a dolognál. Hát így van különbség végjátszás és végjátszás között. De mondom, én nem igénytelenségnek hívnám elsősorban azt, amit ezek a streamerek sokszor csinálnak, hanem egész egyszerűen egy új iránya van a streamingnek, ahol nem kell erre figyelni. Ez az, szerintem. Mármint a tartalomfogyasztás szempontjából igénytelen tartalom. Na jó, de érted, tehát
Jó, igen, értem. Hát az. De a népszerűsége kimagyarázza, hogy nincs, ki? Tehát, hogy nincs rá az igény. Az ki, de az attól függetlenül nem változtat az, hogy tényleg igénytelen. Igen. Csak hát ugye értem, hogy valaki nagyon népszerű, nem is érdekli ez a dolog. Igen. Nézik az emberek, szeretik úgyis, elfogadják, és akkor csinálja. Igen. Nincs is ezzel amúgy gond, de tény, az, hogy és a ténye nem változtat, hogy tényleg igénytelen. Igen. Jó, hát jó, nyilván értem most, hogy honnan mondod ezt a dolgot. Mondom, én értem, hogy az emberek szeretik az ilyen műsorokat, meg hasonló, de nekem is, tehát engem is távol tart. Nyilván egy másik korosztály az, akinek már nem volt meg, tudod, ők még nem nevelődtek rá erre a fajta kontentre, uh-huh. hanem mit tudom, én 8 éves korától kezdve így ezt látta. Persze. Ez a normális kész. Azért mondom, hogy tehát minden a világon így fejlődik, meg így változik, meg így torzul, hogy fiatalok már úgymond egy másik verziójával találkoznak, és nekik az a kiinduló pont. Uh-huh. Ha emlékszel, tegnap a zenével kapcsolatban beszéltünk igen, pont erről igen, délután, igen, igen. Hogy így tudnak megváltozni, így tudnak kijönni dolgok egyébként, hogy mit tudom én, valaki egyfajta dolgokat lát, amikor bekerül mondjuk így a tartalomrengetegbe, ami nem látja, hogy mi vezetett odáig, ezért az a kiinduló pont, és neki onnan torzul tovább. Szóval uh-huh. ez ilyen. Rádiós műsorokban is előfordul egyébként az, hogy nagyon-nagyon nehéz tovább menni. Hogyne, hát... Ott azt szokott látszani rádiós műsorokban, és tényleg én nem úgy akarok beszélni, mint hogyha én bármilyen expert jelennék ennek a dolognak, mert egyáltalán nem vagyok az, de rádiós műsorban is nagyon sokszor előfordul, amikor ugye többen vannak a műsorban, és így elakad a szó, hogy egy ember próbálja tartani a dolgokat, és úgy hallod, hogy hát igen, ja, és tudod, egy ilyen végtelen kínos 3 másodperc, és az a durva egyébként az egészben, hogy szerintem az emberek nagy része valóban nem hallja ki ezt. Nem. Elsiklanak fölötte. Meg nagyon profik, meg ott vannak a témák előre. Persze, persze. Megoldják. De így is előfordul néha. Tehát azért mondom, hogy előfordul. Csak az embereknek nem marad meg. Uh-huh. Lehet, hogy ott és akkor azt mondod, hogy de utána így tovább mész, és már el is felejten. Észre se veszik. Igen. Észre se veszik. Igen. Meg így van, amúgy az egy nagy fegyver, hogy ott, vagy fegyver, hát eszköz, hogy van ott a zene, reklám, ezek így mind megszakítják ez a műsort, szóval ez tök jó. Igen. Igen. Na mindegy, értetek, hogy van ez a dolog is, úgyhogy pont ez a lényeg, hogy hogyan látod át ezt a tartalomfogyasztást, ha kíváncsi vagy arra, hogy miért van ez most. Mert mondom, nagyon sokan vannak, akik egy bizonyos korosztály, vagy egy bizonyos embertípus fölött nem értik ezt a dolgot, hogy nem azt, hogy miért van ilyen, mondom még egyszer, hanem hogy miért ez a legnépszerűbb. Egyébként. Sok aspektusa van, hogy mennyire megosztó, meg ilyenek, meg azért, na, az ilyenek közül azért, mit tudom én, egy 2 éves pályafutás alatt azért, mit tudom én, csak kiveri streambe az egyik, meg csak kivillan a kolbász, meg csak kiderül, hogy kiterőszakolt meg csak kiderül, hogy kokózik. Tehát ezek körül az emberek közül azért, vagy van valami botránya valami másik YouTuberrel, vagy kiderül, hogy a Kajmán-szigeteken van a kastélya. A TikTokon, ott főleg. Valami mindig kiderül az ilyen emberekről, ami fenntartja, tudod, ezt a hype-ot. A TikTokon mennek ezek a bűnöző live-ok. Én csak úgy hívom őket. Bűnöző live? Hát nem tudom, úgy néznek ki egy ember, mint aki most jött épp a börtönből. Igen. És ezek nyomják, hogy megtalálok, Jani, hallod? Ne itt live-oljál. Igen. Én nem tudom, én 1-2 ilyet elkaptam, és mondtam, hogy na jó, ez nem. Ez azért mindenek van egy határa. De látom, hogy amúgy ezek nagyon népszerűek. Igen. Igen. De nem tudom, hogy mi. Azt mondja, szerintem tök szuper, hogy néznek az emberek élő közvetítéseket, mikor megy vágott tartalomba, 1/100 másodperc szünetet nem mernek beletenni, mert elmegy a néző. Egyetértek veled egyébként, én is örömmel látom ennek ellenére, és ezért is mondtam azt az elején, nem akarom egyértelműen elítélni ezt a dolgot, hogy engem is örömmel tölt el az, hogy a hosszabb VOD vagy élő tartalmakat is szeretik nézni az emberek, hogy még mindig van egy közönség, aki nem csak ilyen 2,5 perces színnévágott videókat hajlandó nézni egymás után. Bár a múltkor láttam egy livestreamet, amiben valaki a saját TikTokját pörgette, és azt nézték... Az algoritmust? Igen, és azt nézték, mit tudom én, egy ilyen pár ezeren, órák hosszan keresztül, hogy pörgeti a TikTokját, hogy az övé milyen. Ez mekkora ötlet? Mondom, és ezt tényleg őszintén mondom nektek, én nem értem, és kész. Mi van a TikTokomon live? Mekkora ötlet? Igen. Régen ugye voltam, mi van a telefonomon, most mi van a TikTokomon? Végül is igen. Nyomatod neki. Igen.
Hát na, kezdenek kifogyni az ötletekből az emberek, úgy tűnik. Vagy csak próbálkoznak mindennel. Vagy ez egy új kategória. Erre nem igen. gondoltam. Engem. Engem. Mondom, ez szerintem alkat vagy típus kérdése az, hogy mit szerettek nézni, meg az is, hogy mennyire elnézi az ember az ilyen dolgokkal kapcsolatban. Mert nem tudom, nekem is, mondom, a podcast formátumot én szeretem, de, és nagyon, tehát nagyon-nagyon klassz nézni, de ahhoz legalább két ember kell. Legalábbis nekem az a véleményem. Ja, hogy mindketten jó kell legyenek? Nem feltétlenül. Elég, ha ketten vannak. De én ezt a single player dolgot, ezt én nézni nem tudom. Ja, értem. Tehát én egy rossz podcastet is tudok nézni, hogy két ember van. De van olyan podcast, amiben csak egy ember van? Igen. Durva. De ő mi mondjuk ilyen tényeket mond el, és akkor... Vagy csak így tudod de így... De hát az mitől podcast? Nem a podcast nem azért podcast, hogy egy beszélgetés valakivel? Nem. Tehát ez nem csak egy videó, tehát egy vlog. Ha valaki egyedül van valamiben, és magyaráz. Nem. Azt is podcastnek hívják. Sőt, egy csomószor csak hang. Vagy just chatting. Egy csomószor csak hang. Aha. Például Bill Burr egyedül szokott csinálni podcastet. Neki tényleg egy ilyen hosszú monológia van, mindig egy adott témáról. De így mit tudom, hogy beül, és akkor elmondja, hogy hallod, a faszom ki van már ezekkel a, nem tudom, kiskutyatartókkal, és akkor tudod így egy órán keresztül így magyaráz, és így vége. Ennyi. Azok is azok. Furcsa, hogy így összekeverik a műfajokat, de durva. Engem. A podcastek kezdete is ilyen single volt, tehát egyedül volt. Ahogy voltak a rádió műsorok is, amiben egy host volt csak. És akkor ő hoztolta a műsorokat, beszélt néhány témáról, kezelte a betelefonálókat, meg elmondta, milyen zene jön. Hát ez egy műsor. Nem podcast. Hogyha valaki egyedül beszélget, szerintem. Uh-huh. Mert úgyhogy nekem, tényleg nekem úgy van az agyam, hogy a podcast az a beszélgetés valakivel. Tehát az is podcast, hogyha a rádiós egyedül van, de felhív valakit a műsor közben, és mondjuk megkérdezi pár dologról. Aha. Érdekes. Hát, annak idején, amikor ugye a podcasteket így népszerűbb szintre emelték, vagy kiemelték egy picit, amikor annak idején az Apple megcsinált az alkalmazást, ez ilyen, nem tudom. Nem tudom, mikor lett, 2006-7, valami ilyesmi lehetett így időpontban. Ott már azokat podcastnek hívták, azokban is egyedül beszéltek egyébként, ugye legtöbbjében. De nem tudom, hogy van-e egyébként ilyen meghatározás, hogy pontosan mi. Amúgy. Mert tudod, a neten sokszor belemennek ilyesmibe egyébként, hogy az emberek így kitalálják, hogy szerintük mi az. Mert egyébként ugye a podcastek, amúgy vodcastek, csak senkinek annak, igen, hívja. Mert ugye a podcast az csak audio. Az hang. Egyébként, de bizonyára ennek is van egy olyan meghatározás, de mondom, én ha jól tudom, nincsen azzal kapcsolatban, hogy hány ember van benne. Aha. Na lényeg, csak azt akartam mondani, hogy tehát két embert én szívesen nézek, akkor is, ha rossz. Én ezeket a, és egyébként tök vicces, mert nem az egyedüli podcastekről akartam beszélni, hanem az olyan streamekről, tudjátok, amiben így egy ember van és így beszél. Én azokat nem tudom nézni. Még vágva se nagyon. Furcsa, amikor tudod így, legalábbis nekem fura így az egész, hogy így elcsavarodsz így egy irányban. Mondom, én is kipróbáltam, és csinálni is nagyon furcsa, szerintem. Á, én nem is tudnám amúgy egyedül beszélni annyi ideig. 2004, azaz, valahol ott körül volt, én emlékszem rá, mert egy ilyen, ugye, ki is a Podfather? Nem Tim Pool, hanem nem emlékszem a nevére a fickónak. Majd megírja valaki, hogy ki volt, hogy kit hívnak a Podfathernek, akitől eredetezik a műfajt. Ezt nem tudom kimondani most már reggel ezt a szót, mert korán van még. Ő volt az, akinek az egyik műsorát bejátszotta még annak idején Steve Jobs a színpadon. És azért volt ilyen rohadt vicces, mert ugye pont a podcastnek egy olyan részéről beszéltek, hogy mekkora szar az iMac. Adam Curry, köszönöm. Adam Curry. Tim Curry, aha, ott volt az út. Adam Curry ugye a Podfather, köszi szépen. És Adam Currynek volt egy podcastje, amiből, amikor bevezették a podcastet az iTunes-ba, és ott megmutatták, hogy ez most már így ugye iPodokon lehet majd hallgatni, vagy MP3 lejátszókon.
akkor pont az volt az előadásban, hogy azt a részt vágták be, ott röhögött Steve Jobs is, hogy azért nem igaz, hogy ezt az egy részt sikerült bevágni, hogy azon panaszkodik, hogy vettek egy iMac-et, hogy azon dolgozzák fel a cuccaikat, és folyton lefagy, meg állandóan nézni kell, hogy pörög az a szar. És, na mindegy, az ilyen... Ez vicces lehetett. Igen. Úgyhogy onnan emlékszem rá, meg onnan emlékeznek nagyon sokan rá, hogy nagyjából onnan indult ki ez a dolog. Azt tudom, hogy akkor még nem volt iPhone, meg semmi ilyesmi. De azt is tudom, hogy Magyarországon nem igazán divat ez a podcast követés feltétlenül, meg hogy nem is nagyon követték, mert tudod így beszédet hallgatni. Annak idején mondom, tehát annak idején, hogy tehát egyáltalán nem volt divatos. Igen. Pedig nagyon sokan arra használták egyébként meglepő módon az MP3-ra játszókat kint is. Hogy podcasteket hallgattak? Aha. Igen, mert ugye nagyobb, tehát sokkal több minden fért rá ezekre az MPR-ről játszókra, mint annak idején, mert ugye kazettás formátumban ugye voltak nem zenék, amik kazettás formátumban hallgathatóak voltak külföldön, például a comedy cucc, tehát a stand-up specialok azok kazettán is voltak. A legtöbb emberhez egyébként tök vicces, egy adott időszakban így jutott el, hogy ugye magnó kazettán meg CD-n árulták a special, tehát elmentél egy ilyen estre, ahol, mit tudom én, tudjátok, mint egy ilyen, hogy mondják ezt, ilyen specialnek mondják, nem tudom, önálló hogy önálló est, köszönöm. Önálló elmentél est. Egy önálló estre, annak idején kint, és akkor lement az önálló est, és így kifelé jövett, úgy, mint ahogy a zenekaroknál a pólóárusok vannak, ott volt valami két csávó, és akkor árultak pólót, meg árultak CD-t, meg kazettát, amin ez a special volt rajta, és akkor így vissza tudtad hallgatni a kocsitban, meg ilyenek, hogyha... De hogy az a est, általában az amire, az est volt, elmentél. Igen. Általában az az est volt, hogyha önálló estről volt szó. Uh-huh. Ha nem, akkor nyilván sketch comedy, nem tudod ezt megcsinálni, mindig este más. De hogy ez, na, vagy az előzője, az előző specialjét árulták, hogy ilyenek, de azt is vásárolták egyébként kazettán, tehát na. Már akkor ez így a 80-as években divat volt egyébként, hogy nem zenét vásároltak ilyen audio formátumban, meg egyébként hangos könyvek is voltak, akkoriban is, és nem csak a látáskárosultak fogyasztottak ilyesmit. Akkor idehaza meg Hofi is csinálta ezt? Persze. De durva. Persze. Nem is tudta, hogy volt. Hofi kazetta, Markos Nádas kazetta, ezek mentek, azokat is kazettán terjesztették főleg. Még Bakeliten is volt, azt nem is tudtam. Bakelit. Hofi Bakelit. Igen. Én ilyen, olvastam én is erről sajtos, hogy színházi darabok is voltak kazettán. Valami halvány emlékem van nagyszüleimtől, hogy talán nekik is volt magnókazettán színházi anyag, de nem vagyok benne biztos, azért nem akartam beszélni erről, de azt tudom, hogy Markos Nádas kabaré, az konkrétan volt kazettán. Egyébként az tudom, hogy nekünk is volt. Szóval nem egy újdonság az, hogy az emberek hallgatnak valamit, ami nem zene. Ott voltak például a rádiójátékok is egy olyan dolog, ami nagyon sok mindenkinek teljesen idegen, hogy mi az a rádiójáték. Igen. Teljesen érthetetlen műfaj. Volt egy időszak, amikor nagyon népszerűek voltak ezek a rádiójátékok, és most egyébként így virágkorát éli, vagyis legalábbis elkezdődött és egészen népszerű külföldön a ugyanez, csak podcast formátumban, ami egy ilyen podcast játék, nem rádiójáték, és akkor ugye úgy kell elképzelni a rádiójátékot, aki nem tudja, hogy mi az, mint hogyha tényleg egy ilyen színházi darabot, vagy egy ilyen egyszerűbb tévésorozatot játszanál el, de csak a hangja van. Uh-huh. És akkor el tudod képzelni, hogy vajon mit csináltak a színészek. Igen. Most legutóbb valamelyik Batman sztorit így dolgozták fel. Csak hanganyagba. Igen. Beszéltem is róla, azt hiszem, valamelyik happy valami rém. Emlék valami? Hogy mondtam? Nem, az mint podcast. Igen, de hogy az is, de hogy az is ilyen, olyan volt, mint egy rádiójáték. Igen, hogy rendesen eljátszották a történetet. Igen. Igen, de az nem volt videó, az csak hang volt. Olyan volt, mint egy podcast. Így van. Úgyhogy ez is ilyen volt. Igen. Úgyhogy azért mondom, hogy ilyen népmesei cuccok, ilyen történetek is voltak kazettán. Tehát mondom, csak hangalapú tartalomfogyasztás az nem új keletű, hanem nagyon-nagyon régóta van. Igazából csak a digitális technológiához alkalmazkodott. Ugye a tartalomfogyasztás és a tartalomkészítés is. A podcast az egy olyan furcsa dolog volt, hogy ugye mivel hogy nem kellett hozzá olyan végtelen komoly technika, legalábbis ahhoz, hogy VOD formátumban meghallgasd,
vagyis pod formátumban, ez nagyon fontos, ahhoz nem kellett olyan óriási technika, és így el tudták kezdeni olyan emberek is csinálni a 2000-es évek közepén, akiknek mondjuk nem volt saját stúdiójuk. Uh-huh. És ez a revolúció, ez egy kicsit később jött el a videózásban. Nem sokkal később, de egy kicsit később. Igen. Igen. Örülök, hogy ti is vannak emlékek. Ilyenek itt. Igen, igen. Hát igen. Bizony. Nekem kimaradt ez valahogy amúgy. Kimaradt? Aha. Én nem emlékszem, hogy hallgattam volna ilyet, ilyen mesét. Vagy volt? Hát nem tudom. Nem emlékszem rá. Igazából most is van. Nem tudom, láttad-e már, hogy mi az, ami nem tudom, most mennyire divatos, mikor a gyerek született, akkor még nagyon ment, meg most is vannak, hogy most egy olyan, vannak ezek az újság előfizetések, meg könyvek, meg stb. És most az van, hogy annak idején, amikor mi kicsik voltunk, akkor így előfizettél a Disney-re, tudod, és akkor így minden hónapban kaptál egy könyvet. Uh-huh. Egyik hónapban az Oroszlán királyt, másik hónapban az Aladdint, meg ilyenek. Nem tudom, emlékeztek, hogy nektek volt-e ilyen. Ma ugyanez megvan. Csak ma úgy van, hogy kapsz egy ilyen kis hangszórót, és akkor, amikor megveszed a könyvet, akkor van hozzá egy ilyen műanyag figura. Ami mondjuk egy Szimba. Igen. Most mondtam valamit. És akkor ott van Szimba. És akkor az a lényeg, hogy erre a hangszóróra rárakod Szimbát, mert ilyen NFC-s szar, és akkor elmondja a mesét. Csak hanggal. Na. Ez drog. Konkrétan ez megy most ilyen nagyon nagyot, ebből többféle kvalitás van, külföldön is kegyetlen, hogy megy. És akkor gyakorlatilag ma ez van, hogy a könyvet is megkapod. Az NFC Szimba. Egyébként, és akkor úgy van, hogy van egy kis hangszóród, és ugye iszonyatosan sok ilyen kis figura van, és amelyiket rárakod, azt a mesét mondja. Ú, de durva. Biztos vagyok benne, hogy nagyon sokan. Ez de Agostini? Lehet, nem tudom. Biztos, hogy nektek is van így a közönségből több mindenkinek, és például ez, most is ez megy. Hogy most érted, tehát annyiban különbözik, hogy úr, ez tetti Magnó között hallgattátok a verseiket. Hát bazd meg, mert most mi a faszom? Most attól, hogy nem Magnó, most te vagy a király? Most meg lehet, amúgy egy 1 GB-os memóriakártya van benne, aha, ami rajta van az összes mese nyilván, de csak azt tudod meghallgatni, amelyik bábud megvan. Hmm. Ennyi. Ilyenkor jól jön a Flipper Zero. Igen, most az uniós listán rajta van már. Hogy nem lehet a Flipper Zero. Nem. Nem azt, hogy nem lehet forgalmazni, az már most elvileg lassan on lesz, hanem hogy büntetik majd a birtoklását. A birtoklását? Ajaj! Most volt pont egy ilyen pár nappal ezelőtt erre hír. Aki nem tudja, mi ez a Flipper Zero, ez egy ilyen hacker cucc. Igen. Egy kis műanyag bassz. Igen. Ezek szűrt dolgok, ezek nem az egész mese, hanem tudjátok, a gyerekeknek ezek a Disney könyvek eleve a rövidített verziót tartalmazzák, és az van felolvasva. Csak annyi, hogy ebbe, tehát ugyanúgy, mint a régi magnókazettás megoldásban, itt is ugye a párbeszédeket azt úgy olvassák fel, mintha. Igen. A könyv is jár hozzá, srácok, úgyhogy... Úgyhogy szerintem ezzel kapcsolatban így, tehát ez még jó, hogy az legalább megmaradt. Annak idején gyerekkorunkban még a diavetítőzés ment. Én úgy tudom, hogy az is divat megint. A diavetítőzés, igen. Pont Nessai mondta, hogy náluk is pörög, mint a gép. Nem. Nekünk az nincs. De nagyon sokan nyomják a diavetítőzést, mert amúgy tök klassz. Én nagyon szerettem gyerekkoromban. Uh-huh. Nálunk is pörög egyébként Orbaszájba. Igen. Uh-huh. És meglepően sok mese van egyébként. Borné is mondta, azért mondom, hogy iszonyat pörgős. Egyébként most itthon ez megint. És akkor van hozzá könyv, mondjuk egy sztorihoz, amit felolvasol, vagy? Nem, hát rajta van a szöveg. Jaj, rajta van a szöveg. Nem tudom, hogy mennyire emlékszel, vagy van, mennyire van. Meg úgy van a diabetitőn, hogy van a kép, és igen, akkor alatta van, tudod, egy ilyen, hát egy vonal, szöveg, és akkor alatta van, hogy mi mert történik. Mert hogy képeket nézegettünk. Igen, rajta, de hát igen, hogyha magadnak csináltad, akkor igen, nem tudtál, és tudtam olvasni akkor, de az a lényeg, hogy alul van egy ilyen pár centis sáv, amiben ott van, hogy éppen mit látsz a képen. Ja, értem. Mint a, mint a feliratos film, Jani. Mint a feliratos filmnél. Vagy igen, hogyha Lárpurlárnál láttál még a Lárpurlárból a régi Vinetus tucot. Ott is ott volt. Ott tényleg is le volt írva, igen, hogy Vinetus mit csinál, meg minden, csak nagyon viccesen tényleg olvasták fel. Az is mekkora revolúció volt. Gondoljatok bele. Most mondok egy ilyen hasonlatot, aztán elmondjátok, hogy mi a helyzet.
jelenkorunk. Úristen, bazd meg, ennyi fantáziád volt, hogy kitaláltad, hogy így fogsz megélni, bazd meg, hogy kommentálod, hogy videójátékozol? Ennél egyszerűbb baromságot még életemben nem hallottam. Mi volt 20 évvel ezelőtt, 25-tel, 30-al? Valaki kitalálta, hogy ilyen elhelyezett hangon felolvassa a diákat. Ami oda van írva, bazd meg azt. Rohadt vicces volt, én is imádtam, de az miért volt nagyobb kreativitás? Igen. Úgy el tudom képzelni, hogy kitalálták. Na most komolyan. Hallod? Hallod? Hallod, felolvasnád így a diát, mint hülye. Mekkorát fog menni? Mekkorát ment? Ennyi időt álltál, mindig erről beszélünk. Kurva nagyot ment. Soha nem lehet tudni, mit szeretnek az emberek. Ezért is mondom, hogy nem kell egyértelműen negatívan állni ahhoz, hogy most mi megy a tartalomfogyasztásban. Mert régen is ez volt. Uh-huh. Egyébként. Hát most ne is beszéljünk a televíziós humorról. Jó. Hogyha a jogok engednék meg hasonlók, én úgy beraknám a Gálvölgyi Show-t. Úgy az elejétől. Nem azt mondom, mert nagyon sokan szerették, mondom, én nem kritikus vagyok ezekkel a tartalmakkal kapcsolatban, csak hogy milyen lenne most látni, úgy nézni, hogy mi volt ebben a fantázia. Tehát, hogy mi volt, tehát, hogy hogy lett, tehát, milyen revolúció volt ez, az meg, amit ennyire imádtak az emberek. Nem tudom, hát most érted, a világon volt egy olyan időszak, amikor az ment, az meg, hogy azt videózták le tévébe, ez nagyon fontos, mert internet nem volt még, és azon rögött a fél világ, hogy valaki szaladgál az utcához, és mindenki tökön rúg. Hát igen. Ő volt a magyar Benny Hill. Lehet. Láthatok már Benny Hillt? Ó, igen. De akkor az volt hát a humor. Hát akkor az volt a humor, így akkor van. Az volt a humor, azon nevettek, ez van. Mondom, nem kell ezeket lenézni, ezeket a dolgokat, ahogy nem kell a mai dolgokat sem lenézni. Minden korszaknak megvan a sajátja, csak hát látjátok, hogy folyton mindig visszatér önmagába. Ugyanúgy, mint minden más. Csak ugye a technika egészen más dolgokat tesz lehetővé. Uh-huh. Ugye a technika fejlődése az a legtöbb esetben így a szórakoztatás szempontjából azt tette lehetővé az elmúlt 20 évben, hogy lassan 20 évben, hogy egyre több ember fér hozzá, így egyre több ember tud tartalmat csinálni, így több mindenből van, mitből válogatni, és egyre több a szar is, így nyilván. Persze. Igen. De látjátok, hogy mekkorákat mentek ezek a dolgok. Ó, én nagyon szerettem amúgy annó. Igen, hát meg az volt, azt néztük. Amúgy igen. Az volt a program. Igen. Azért mondom, hogy most látjátok, ez is olyan, hogy most az emberek nem tudnak róla, mert mit tudom én, éppen nincsenek benne, de látjátok, a gyerekeknél, tehát mennyire vicces, nem? Hogy a mi gyerekkorunkban ment a magnókazettán zenehallgatás, a könyvolvasás, a diavetítőzés. Ez az őskor, hogy úristen, ilyeneket csináltatok, te jó ég, internet van, TikTok van, minden szar van. Látjátok most, iszonyatos divat mindegyik azok közül, amit felsoroltam a gyerekek körében, amit mi csináltunk. Uh-huh. Senkivel nem TikTokot nézetnek, mert amúgy ott van az is. Jó, nem azt mondom, hogy senkivel. Sajnos mégis van. Ó, vannak akivel, olyanok. Meg van, aki mit tudom én leülteti YouTube-azni a gyerekét a YouTube Kids elé inkább. Inkább azt mondom, hogy most is megvan még mindig az a réteg. És most is divatos is veszik az emberek. Szerintem nem. Szerintem ez alapvetően jó dolog. Gyereknek a fantáziáját jó fejleszteni ezekkel a dolgokkal, nem pedig ugye ezeket a kéz dolgokat. Majd ráér még elhűljön a suliba. Uh-huh. Szerintem tökre van értelme annak, hogy mit tudom, egy 4 éves gyerekkel még így utoljára van miről beszélgetni. Amúgy tényleg nézted már ezt a YouTube Kids-et? Uh-huh. És ott tényleg tök más minden. Én sosem hogy érted néztem. Más? Amint, hogy nem szivárolnak be véletlenül olyan tartalmak, amik... Hát nem tudom, annyit nem nyomkodtam, de szerintem nem. Nem. Ott nincsenek reklámok, nincsenek kommentek. Uh-huh. Most nem tudom, hogy mennyire számít toxikus kontentnek olyan tartalom, amit mondjuk felkötném magam. Jó, hát az oké, okay, csak hogy tudod, véletlenül mondjuk olyan tartalmat jelöl ebbe kids tartalomnak, ami nem az. Hát nem tudom, az a baj, hogy nem, de ennyi ideig nem nyomkodtam. Direkt ki vannak szűrve. Hát persze, mivel nekünk is van egy ilyen pipa, hogyha feltartunk egy videót, hogy igen. Kids vagy nem kids. Meg ott van alatta, hogy mi van, hogyha nem kids, amit feltartasz. Igen. Jó, megbasznak érte. És akkor nagyon megbasznak. Igen, na mindegy. Úgyhogy mondom, nyilván van, aki azt használja. Én tényleg úgy gondolom, hogy mielőtt még mit tudom én, a gyerek szülőkkel, nagyszülőkkel csak arról fog tudni beszélni, próbálja elmagyarázni, hogy mi az a fegyver skin. Uh-huh.
még azelőtt jó egy pár szép év, amíg lehet vele beszélgetni olyan dolgokról, amik ilyen hétköznapibbak. Utána meg már úgy is majd... Hát felveszi a fonalat. Én most látom egyébként azt, hogy gondoljatok bele, tehát én most látom azt, hogy általános iskola első osztályos gyerekek, tehát ez mennyi 6-7 éves, tehát nem 10, 6-7 éves gyerekek, elmész, és azt látod, hogy így telefon, és tudod, már nem YouTube Kids-et néz, hanem Minecraft-ozik a telefonján, vagy Fortnite-ozik a telefonján, ugye, vagy hasonlók, éppen amit csinál, és tudod, így 3,5 órán keresztül nem szól meg, hanem így ott van a fotelben. Tjú, de durva. De lefoglalta magát a gyerek? Hát de mennyire jó. Mennyire nem? Jó már, és akkor azt mondják, hogy milyen jó gyerek. Úgy de királyszülőnek lenni. Persze, nyilván, én értem az álláspontot, de tehát azt mondom, hogy idő után ez történik. Sajnos. Most kinek milyen hamar. De így ez van. Én is tudom, emlékszem, hogy engem is mindig megszóltak érte, hogy ugye az ember játszik, és akkor tudod, így nem foglalkozik semmi mással, nyilván nekem is szóltak érte, meg minden, de talán nem volt ennyire korán. Nem tudom. A mérték a fontos, hát amúgy ez teljesen igaz. Nyilván. De azért nagyon rá tudnak kattani a gyerekek. Az a baj, hogyha szabályozni akarod a gyereknek azt, hogy mit csinál, ahhoz ott kell lenni. Hogyha azért csinálod az egészet, hogy ne kelljen ott legyél, akkor mindegy. Most én azon gondolkozom, mi is ezt csináltuk gyerekként, csak nem emlékszem, hogy mi mikor kezdtünk el. Úgymond úgy leszakadni a családtól, és hogy én most akkor elmentem számítógépen játszani, sziasztok! Nem csak a számítógépen játszás, hanem tudod, ott voltak annak idején a játékkonzolok, de nem csak a játékkonzolok, még igen. A PC-s korszak előtt, hanem az, hogy leültünk, és néztük a Cartoon Networket. Igen. Én nem igen, azt mondom, igen. De ez a baj, megint félreértetek. Tehát én nem pápár, vagy nem atyáskodok, vagy nem prédikálni próbálok erről a dologról, azért. Én is, velem is ez volt. Hát de nézzetek, a Cartoon Network vitt. Hát de nézzetek rám! Hát most valaki azt akar, hogy olyan legyen a gyereke, mint én. Tehát erről beszélek, hogy ez borzalmas. Velünk is ez volt. Hát már meg tök volt, jó volt, mert voltak, mert bejöttek ugye a millió mesi csatorna, a Nintendo, meg minden szar, odaültettek, azt el voltál legalább, egész nap nem basztattad a nyárat. Velünk is ez volt, de hát nézzetek rám, meg nézzetek egy olyan gyerekre, aki egész gyerekkorában kint játszott az udvaron. Hát ne rám mutogass, Pisti. Jó, nem rám mutogatok, bocsánat, ne haragudj, csak így abban az irányba mutogattam. Akkor erre mutatok. Igen. Igen, de nem rád. Igen. Szóval nincs ebben semmi egyébként, srácok. Én később kezdtem el a sport dolgokat csinálni. Már ilyen, szerintem ilyen hogy mondják, ez felső tagozatban? Igen. Ilyen 7. koromban, ilyesmi, onnantól kezdve. Addig, nope. És talán volt előtte is valamennyi. De az a lényeg, hogy a nagy részét ezzel adottam, ezért mondom, hogy nagyon sokan egyébként az én generációmban is ettől szenvednek. De én nem tudom elmagyarázni ezt a dolgot, és ez nagyon fáj nekem egyébként, hogy ugye nem vagyunk hajlandóak elfogadni egymás világát. Amivel, tehát mondom, sokszor az a baj, nem értjük, és nem szeretnénk elfogadni, és ugyanúgy oda-vissza, igaz, én sem értem meg egy csomó mindent, és utálom. De ez van, hogy igen ilyen félig gyépésként nyomtuk, hogy már általános iskolába tudjátok. Tehát hogy ma meghallgattok, tudjátok, egy ilyen nagyon, magát nagyon értelmesnek gondoló szülőt, tudod? Igen. Hogy nem szabad csak olvasni, és a diabetitő, oda kell figyelni, hogy tanul meg beszélni, tudod, távva kell tartani a digitális eszközöktől, meg ilyenek. Nem tudsz belekötni, igazuk van. És én is sokkal jobban szeretném, hogyha a gyerek, mert látom rajta, hogy mi is igyekszünk egyébként így távol tartani minél tovább ezektől az eszközöktől, és látszik egyébként a különbség, tehát érdemes ezzel foglalkozni. Na jó, de érted? Tehát most így magamra nézek, és így visszaemlékszem, amikor ilyen első, meg másodikos általános iskolás voltam, és így üvöltöztük be az, meg a G.I. Joe, akkor is, ha azt kérdezték, hány óra van. Érted? Meg ennyi volt. Ennyi meg volt. Action, man. Ennyi volt. Meg akinek nem engedték, hogy nézze a Johnny Questet, az buzi volt. Ez egy régi világ elnézést. Tehát, hogy... Igen, de az volt. Igen. Tehát ennyi volt a lényeg. Meg hogy és ennyi. Ennyire lehetett velük beszélgetni, meg ilyenek.
Nagyjából ez volt, igen. És hogy tudod, én nem tudom őszintén azt mondani, hogy ez, tehát hogy azt őszintén tudom mondani, hogy még szeretném másképp csinálni. De azt nem tudom mondani, hogy én külön voltam. Ez az. Meg a izét hallgattam, a Hupikék Törpikéket. Azt mindenki hallgatta. Hát, az nagyon azért nagyon nagy ment. Volt. Az nagyon nagyot ment. Igen. Benyomtam a kazettát, kész. Másik világ dimenziót léptem. Ez az. Úgy nyomtam otthon. Ja. Legjobb volt. Mi nekünk a felsősök adtak, azt hiszem másodikosok voltunk. Igen. Amikor először kaptunk. És nem emlékszem, hogy Medet vagy Kretén magazint. Azt tudom milyen volt. Emlékszem arra. Akkor ott kinyílt a világ. Ott az, igen. Aztán megjött a Móriczka, vagy minden, és így, értem, és így minden volt benne. Olyan volt, mint egy szerelemcsomag. Gyakorlatilag minden volt benne. Szar, viccek, köcsökszövegek, csöcs, amit el tudsz képzelni. Minden. A Kretén, tényleg, igen. A Kretén az kurva jó volt. Ott abban sok minden volt. Igen, az volt gyakorlatilag az általános iskolában ugye az intellektuál jelentés egyébként. Tehát aki nem Kretént olvasott, az most mit csinált? Ez van. Ja, volt a Morbid is, stb. Most ehhez nem tudom, hogy jött a Bravo magazin, vagy hogy hozzád milyen Bravo magazin járt. Ott kevés embert kuláztak szájba azokban a magazinokban. Nem. Ezek valami másfajta magazinok, igen. Amikről én beszélek. De most nem ez a lényeg. Szóval akkor is kurva gáz volt. Ez egészen csak azt akartam mondani, hogy ne legyünk azért álszentek. Uh-huh. Mondom, én azt szeretném megérteni, vagy hogy is mondjam, nem is azt is szeretném megérteni, hanem tök jó dolog az szerintem, hogy máshogy akarják csinálni az emberek a dolgokat, uh-huh. meg hogy tudatosan próbálják nevelni a gyereket. Szerintem annak mindig van hozadéka. Tehát szerintem egész egyszerűen annak van hozadéka, hogy ott próbálsz lenni a gyerek mellett. Basztatni. Amúgy ez a legfontosabb. Már az jó, hogy ott vagy. Hogy ott az, a probléma ott kezdődik, amikor nem vagy ott. Igen. Ez van. Csak ne legyünk álszentek, hogy most tényleg mikorunkban nem volt még ilyen, nem a lófasz, nem csak nem így hívták. No, meg más foglalt le minket, más foglalt le minket, igen. Hát azért engem is elvitt a Nintendo már meg ezek. Hát hogy egy címe nem Jézusom. Hosszú órákat tudtam igen. Ott ülni. Csak nem engedték. Annyira jó volt. Gyerekkorunkban emlékeztek, amikor mamáéknál voltunk. Milyen jó volt az udvaron játszani. Még gyerek, az meg, amikor az egyik nagy gyereknek nem lett számítógép, az ott ültünk mind a nyolcan. És ennyi. Ott ültünk mind a nyolcan mögöttem, az meg egész nyáron. Most mivel fogsz játszani? Ha? Na? Ú, de jól néz ki! Nagyon király! Én nem akarok játszani, csak csináld! Igen. Na, mondom, nyilván mindenkinek más volt a gyerekkora, nem mindenkinek ilyen volt, csak mondom, hogy na. Voltak időszakok. Jó volt az. Igen. Ezzel kapcsolatban tudom, hogy nem sok mindenkinek marad meg a gyerekkora. Így annyira nagyon, mint mondjuk nekem, hogy na, azért az ember komolyodik. Nyilván én is komolyodok. Tehát most az, hogy állsz a dolgokhoz, a felelősségvállalás, stb. A családdal kapcsolatban, a tartalomgyártósággal kapcsolatban faszom. Megváltozik az ember, és ott belül felnő, de van, aki a többi részében az életnek nem. Ez alatt azt értem, nem azt értem, hogy egyszerűen nem tud komolyan venni semmit, vagy képtelen 3 óra hosszán keresztül lenni, anélkül, hogy ne fingjön egy hangosat, hanem, hogy tudod, azok a dolgok, a kikapcsolódása, a szórakozása, az ugyanaz marad, mint ami gyerekkorában volt. Uh-huh. Most is szereti azokat a rajzfilmeket, vagy most is képregényt olvas, vagy most is videójátékozik, stb. És mondom, tudom, hogy sokan nem ilyenek, és sokan elhagyják ezeket a dolgokat, és találnak új, komolyabb hobbikat. Tudod, hogy nem tudom, az a baj, nehéz ezekre gondoljak, nem tudom, mit csinálnak, kötnek. Csak viccelek, tudom, hogy nem. Mondjuk, mit tudom én, a hídfotózás lesz a hobbiuk, mert ilyen is van. Nyilván, de azt is meg kell érteni, hogy vannak olyan emberek, mint például én, és tudom, hogy nagyon felelőtlennek, nagyon gyerekesnek, nagyon infantilisnek tűnik, de nem tudom, néha, amikor van egy nap, aminek azt a részét, amit úgymond kikapcsolódással töltöm, azzal töltöm el, hogy megnézek valami, mit tudom én, eltartok 40-50 percet azzal, hogy megnézek valami régi rajzfilmet, vagy valami ilyesmit. Nem tudom, valahogy olyan jól érzem magam. Mikor régi rajzfilmet nézem. Jó, az egy kicsit leegyszerűsítése, de mondjuk a műsor elejét tekintve, hogyha ezt akarod csinálni, akkor ez van. Nem, majdnem tudom, hogy valami olyannal töltöttem el az időmet, ami mondjuk nem mérgeztem meg az agyam, amitől nem lettem ideges, hanem egyszerűen így puszta pozitívum volt. És mindenkinek meg kell találni szerintem azokat a dolgokat, ez csak egy példa volt, hogy amivel egy kicsit ki tud szakadni. Ezekből a dolgokból hát igen, is. Igen, neked ez akkor a nosztalgia.
Hát de nem. Hát az is, de hát most az ember szerintem nem azért néz valamit, hogy nosztalgiázzon. Nem. Csak ugye a nosztalgia érzése kiszakít a mindennapokból. Lehet, vagy csak simán ugyanazt tetszik, mint akkor. Az is lehet. Egyébként nyilván persze. Hát nekem a nosztalgia, tehát a nosztalgiázás az sokszor az különbözteti meg attól, hogy ténylegesen tudod azokat a cuccokat nézed, hogy tudod nosztalgiázni olyan, hogy azért tehát beszélünk róla, emlékszel rá, mit tudom én, megszépíti, tudod, a nosztalgia, amit megszépíti. Amikor leülsz Thundercats-et nézni, az olyan, hogy hát igen, ez olyan, igen. Bár látod felnőttként, hogy ennek az volt a célja, hogy játékot vagy ennek a gyerekek is igazából, így content nem nagyon volt benne, de akkor is nézi az ember, én legalábbis szoktam, mert szeretem. És így nem tudom, valahogy az, hogy nem próbálok meg úgy tenni, hogy minden szabad gondolatomat aköré fonom, hogy adómentesség, hanem vannak gyerekes dolgaim, én ezt nem bánom. Uh-huh. Egyszerűen nem. Nem is baj ez amúgy szerintem. Érzem a nyomást, főleg így, hogy ugye félig meddig a nyilvánosság előtt vagyunk, de én ezt sajnos nem tudom letagadni magamnak, hogy ez van. Hogy tudom, hogy sokan azt mondják, hogy vesztegeti az ember az idejét ezekkel a dolgokkal. Nem igaz. Szerintem, amíg az ember gyerek tud maradni, addig jó, Pisti. Hát valószínűleg igen. Mert utána már egy unalmas szar lesz az élet, hogyha őszintén mondom. Én így gondolom. Én is biztos vagyok ebben. Gyerekként, amúgy ez van. A versengés, a rivalizálás az emberek között szerintem az egy örök dolog, és nem is erről beszélek, mert most mit tudom én. De valahogy szerintem a humor, a kicsit a gyerekkorból érkezett szórakozási formák, vagy történetek, vagy hasonlók, ezek kellenek, amik a hétköznapokat be kell lengjék, amennyire csak tudják. És nem jelenti azt, hogy nem foglalkozol más dologgal egyáltalán, csak az, hogy a legtöbb időt azzal azzal töltöd, amit szeretsz. Szerintem ezt kell. Hogy ne kéne? Ez kell az embereknek, mert ez van. A lázadás is normális. Szerintem normális. A fiatalok mindig lázadnak. Mindig is lázadtak. Mindig milyen volt. Az, hogy mindenki lázad a rendszer ellen a fiatalságból, ez egy örök dolog. És sose változott. És ennek így is kell lennie. De ahogy telik az idő, és az ember egyre több felelősséget vállal, nem tudom, sokszor úgy érzem én is, hogy túl nagy a nyomás. De meg tudom érteni amúgy. Egyébként ez van. Igen. Nem tudom. És akkor így, mit tudom én, egy ilyen kósza gondolatodban felmész az amerikai Amazonra, és így megrendeled a Teen Titans összes évadjának a 10 dobozos verziója. Ennyi. És mi addig boldog leszel, hogy meg nem jön. Nem, ilyen furadó. Nehéz gyereknek maradni? Hát nem feltétlen. Szerintem meg kell találni. Valakinek nem való ez. Valakinek nem való. Ez valaki más karakter. Arra nem kell erőltetni szerintem. Ők ez nagyon élethelyzet függő. Abszolút. Igen. Abszolút. De szerintem valahogy mindig lehet az maradni. Nyilván attól függ, kinek milyen volt a gyerekkora. Mondjuk egy agysebészként mondjuk nem biztos, hogy például nem egyszerű gyerek maradni. De most a munkában nem kell. De mondjuk a munkádban nem is kell. Most az, hogyha a munkaidőn túl, te tudsz azon túl, igen, egy-két órát gyerekesen viselkedni a saját magad szórakoztatására, vagy kikapcsolódásra, szerintem az nagyon fontos a boldog élethez. Igen. Mondom, ezt tudom, hogy így kontextusból kiragadva nagyon-nagyon hülyén tud hangzani, hogy az ember próbálná ezt így erőltetni, mert nyilván mindenféle emberre szükség van. Csak nem tudom, miért kell úgy tenni, hogy egyformák kell legyünk. De ezt van, aki nem tudja elfogadni magadban. Vagy magában, vagy nem is, az másokban, nem magában. Jó, én fontos is kacsag. Hát valószínűleg ezért van ennyi ilyen kommentelő az interneten is. Mert nem tudják elfogadni, hogy ők igen, mások. Valaki más. Igen. Hát ez van. Most én megértem. Most figyelj. Nagyon-nagyon felületesek az emberek. Most tudja valaki, tehát hány ember van, akire azt mondják, aki videójátokkal játszik, vagy meséket néz felnőtt korában, úristen, micsoda infantilis ember, én azt nem tudnám komolyan venni. Mert az élet erről szól. Tehát az, hogy ez az ember, bazd meg, nem legyezőhorgászathoz készít csalikat hétvégente, hanem mondjuk videójátékkal játszik, attól neked ő infantilis. Ez fasza. Hát igen. Tényleg. Mert az mennyivel királyabb lenne?
Na, most csak mondtam valamit, hogy... Nehéz. Nehéz ez. Nehéz ez. Fáj. Fáj nekem egyébként, hogy magyarázni kell az ilyesmit. Igen. Micsoda? Azt, de most nem tök mindegy, mit mondanak az emberek őszintén. Vagy hogy anyád mit mond. Tök mindegy. Hát most komolyan. Tehát, olyan lettem volna, amit, hogy, ami ennek próbálnak nevelni. Úristen, ezt nézd meg, Jani! De milyen? Ott nem történt semmi. Ott nem történt semmi. Á, az a baj, nem tudom megfordítani, pedig ezt látnotok kéne. Nagyon durva. Nagyon sok start. Nagyon durva. 6 darab start menüm van. Hát ez már csak egy windowsos dolog. És 6-szor látom az időt. Ez már ilyen windows. Nagyon jó, de a csetet még látjuk, semmi gond. Megmenekült az emberi faj. Visszajött. Igen. Vannak néha ilyen gondjaim. Vagy lehet, hogy majd lassan cserés lesz itt a dolog, mert már nagyon régóta itt nyugszik. Szerintem is. Lassan lenyugdíjazzuk ezt a laptopot. Na. Az, hogy valakinek fáj, hogy más jól érzi magát. Ez egy jó téma. Most már lebegtetek egy témát itt hétfő óta, amiről szeretnék beszélni veletek, aminek köze van ehhez, majd holnap. Ami igen, tehát ez, hogy nagyon sok mindenkit zavar. Látom azt, hogy ugye, mondom, az emberek baszakodni szeretnek csak. Tök mindegy, hogy hogy. Valahogy baszakodni kell. Egyébként, és akkor jó lesz. Van egy ilyen réteg is. Egyébként, hogyha belegondolsz. És ez is olyan, hogy van ennek egy olyan része, akit zavar másban. Az, hogy ha ő jobban érzi magát, vagy többet tud költeni olyan dolgokra. És tudod, kialakul ez a jó van izé, akkor rázad a rongyot, köcsög, meg felszínes geci, vagy meg ilyenek, attól, hogy most valaki megvet valamit, amire neked nincs pénzed. Pedig amúgy milyen egyszerű dolgokról beszélünk. Szóval van egy ilyen furcsa ember fajta, de az emberek mindig imádnak baszakodni. Hogyne. Egyébként, ha belegondoltuk. Valakinek tényleg ez a hobbija. De most komolyan, és nem tudom, most már nem tudom komolyan venni én se az internetet, és azon csodálkozom, hogy az emberek komolyan tudják venni. Tehát tényleg, tiszta röhely, akik benne vannak. Egyszerűen, tehát nagyobb nevetség tárgyává már nem tehetni magát sokszor az emberi faj az interneten. És tudom, hogy nagyon nem szeretik hallani az emberek, hogy minden miattuk van. Múltkor is kaptam. De azért nekem az, tehát gyakorlatilag science fiction volt már. Már science fiction volt, de egyben rohadt vicces is, mert tudjuk, hogy működik az internet. Hogy, tehát az elmúlt 2 hétben, már nem, tehát másfél hét alatt Fidesz Janiból lettél szélsőbalos Lipsigeci. Így van. Ez másfél hét alatt. Megfordul. És tudod, mi a durva? Hogy ugyanazok az emberek. Tudom. Ugyanazok az emberek mondják, és így ülsz, hogy... Ez nagyon hogy, nevettem. És így ülsz, hogy most, még most sem. És ott ülsz, és így látod így leírva, és csak másfél hét, nem évek. Csak másfél hét, és így nézel, hogy komolyan, tehát hogy mit kéne még mutatni, ez hova kéne kiírni, hogy bazd meg annyira nevetséges, és nem értik az emberek, bazd meg, hogy ennek a szarkavarásnak, bazd meg, ami megy, és ugye ennek vannak művészei, akik ezt csinálják egyébként. Fantasztikus jól itt az interneten, hogy ugye beszéljünk a semmiről, mert a fingfűrészel és azért vicces, mert mindenki akar valahogy baszakodni, hol ezért, hol azért. És gyakorlatilag én azt gondolom, Jani, hogy az, hogy te így ültél, és ezt így meg tudtad csinálni a semmiből, ez nem semmi. A Nari Janiból lettem a Libernyák Jani. Szóval, nagyon durva. Egy másfél hét. Én úgy gondolom, hogy szerintem ennél nem kell jobb példa arra, hogy egy magát értelmes embernek tartó miért nem akar belefolyni egyébként ebbe a rakás szarba, amit itt az interneten annak hívnak, hogy itt kialakul a kritika, hagyom a picsába, az meg nyomorítság az egész úgy, ahogy van, semmi értelme, attól függ, hogy melyik mondatodat mikor látja valaki. Ez van. Úgyhogy szerintem ez tök mindegy. De amúgy tökéletesen példázza tényleg ez az egész dolog azt, hogy amiről beszéltünk nektek sokszor már, hogy nem lehet felcímkézni az embereket, srácok. Nem lehet. Egy-egy mondat alapján. Nem lehet, ez az egyik álláspont, amiről nagyon sokszor beszéltünk. A másik álláspont meg az, Jani, hogy mindenképpen felcímkéznek, mindig mit csinálsz. Na. Mert az egyik oldalnak erre vagy a másiknak meg arra. Ez igen. A baj, csak mondom, tehát hiába válnak nevetség tárgyává az emberek azzal kapcsolatban, hogy minden nap másfelől fúj a szél, és ők mindig szembe húgyazzák magukat, ez sem esik le. A lényeg mindig a másodperc valósága, hogy éppen igen. Miről lehet ordibálni. Igen. Tudjátok, hogy mi van. Mondom, ezért is, túl magyaráztuk már nagyon sokszor, de jobb példák nincsenek is erre. Nem tudom, hogy mitől válik egyértelműbbé az, hogy, hogy vannak emberek a világon, akik nem akarnak sehova se tartozni. Lehet, hogy az a baj, hogy nekünk van
vannak saját gondolataink, nem tudom, mit mondjak erre, amikre így ráültünk, hogy ez a miénk, és nem kell tartoznunk sehova, és azt is elhiszem, hogy az embereknek bassza a csőrét, de legalább direkt ne. Ennyi. Legalább direkt nem kéne baszakodni az emberrel, mert ez viszont már tényleg nem szép dolog. Tehát most az, hogy erőszakkal próbálsz kierőszakolni valakiből valamit, ami nem létezik, és utána meg megbaszódsz tőle, hogy miért nem, az egy nagyon fájdalmas dolog szerintem, és kár az embereknek erre pecsérelni az idejét. Igen, igen. Ezzel én is így vagyok. Igen, és azt látom én is, mert nagyon sok mindent küldtetek a Redditről, meg mindenhonnan, és ez a valósága, és tudjátok, mi a vicces az egészben, hogy és ilyen példát hozok, nézzétek meg, de a Kétokosos Podcast jutott eszembe erről. Ők no. fiatalok, tudod, ők totál máshogy látják az internetet, és ők is azt mondták nekem. Hogy? Hogy az emberek megbaszódnak attól, hogyha nem tudnak hova tenni. Ja, igen. Megőrülnek. Igen, és igen, ha nem igen, mondod igen, meg, igen. akkor még jobban. Igen, pontosan. Ez így ők nem ebben a kontextusban beszélnek, nem. hanem ugye azzal a kapcsolatban, hogy amikor beleállnak az emberbe, akkor hogyha nem, ha nem szólsz vissza, akkor igen. azért rontasz a helyzetet, mert megőrülnek tőle az emberek. Valóban így van az interneten. Így működik, ez van. Ez van, és mondom még egyszer, nagyon-nagyon sokan küldtetek Redditről mindenhonnan posztokat nekem ilyen screenshotba, amiben tényleg ez látszik, hogy az emberek egyszerűen megbolondulnak attól, hogy nem tudnak hova tenni. Uh-huh. És aztán valaki megpróbál ide tenni, akkor a másikat baszta fel, aztán valaki a másik oldalra tesz, és ő, na ez megy. Bizony. Ez van. Szánalomgyár az én véleményem szerint, hogy van mondjuk, tehát bármilyen ügy van, amivel kapcsolatban annyit kér tőled a világ, hogy legyél ott csináld, és te mit csinálsz? Elkezdesz másokat basztatni, hogy ők miért nem. Ezt csinálod. Ezer és egyszer el lett mondva, hogy ennek semmi értelme nincsen, millió témakörrel kapcsolatban. Ez van, srácok, mondom, valami miatt van ennek a nyilvánosságnak egy ilyen része, hogy az emberek nem hajlandóak elfogadni, hogy mondjuk másképp gondolkozol, vagy máshogy vagy, vagy mondjuk azt, hogy mondjuk valaki hülye, vagy hogy én vagyok hülye. Ezeket vannak emberek, akik nem tudják elfogadni, és mögé látják a konspirációt, a összeesküvés elméletet, meg hasonlókat. Mert így izgalmasabb, nem tudom. Nem tudom. De mondom, én továbbra is azt mondom, hogy nekem nem izgalmas. Hogy másokat basztatsz. Igen. És hogy őszintén szóval továbbra sem érdekel amúgy mások véleménye ezzel kapcsolatban. Engem az érdekel, hogy ne keverjenek minket szarba direkt. Megoldjuk mi. Hogyne. Mi nagyon hamar szarba tudjuk keverni magunkat. Megállás nélkül azt csináljuk gyakorlatilag. Direkt már nem kell minket pluszba, szerintem. Ha csak nem kaptok érte valami nagyon sok pénzt, akkor bánom is én. Csináljátok, akkor megértem, hogy miért csináljátok. Igen, például Det írta, hogy én tigris vagyok neki, tehát, hogy nem hibernyák, és a tigris milyen színű? Nagyon sárga. Érdekes. Nagyon érdekes. Vajon miért? Nagyon érdekes. Srácok, a lényeg. Az emberek nem a véleményünkre kíváncsiak. Az emberek arra kíváncsiak, hogy egyet értünk-e velük, vagy nem. Ha a véleményünkre lennének kíváncsiak, foglalkoznánk ezzel. Délután megnézünk egy új gémet. Meg. Jön egy RTS játék, ami Terminator Dark Fate, úgyhogy muszáj megnézni. A név kötelez. Egyszerűen ez van. Nézd meg, Pisti, mindenképp. Úgyhogy az lesz a délutáni program első körben, aztán este órakor még izgalmasabb dolgok történnek. Meg még egy új játékot megnézünk, csak a YouTube-on, a Pacific Drive-ot. Bizony, ami... Ami egy autókázós, túlélős horror. Ez így nagyon bénán hangzik amúgy, de higgyétek el, állati jó lett egyébként. Nagyon jó értékelései vannak. Nagyon-nagyon jó értékelései vannak, és nagyon-nagyon kíváncsi vagyok rá egyébként, hogy milyen lett. Ezzel most Jani fog játszani, mi pedig délután majd a Terminator gémet fogjuk megnézni kettőtől, hogy nyilván kicsit félve a műfaj sajátosságaitól a Twitch-en, de na, ez van. Megnézzük mindent, amire kíváncsiak vagyunk. Meg fogjuk nézni. Így van. Köszönjük, hogy tegnap megnéztétek a tartalmainkat. Volt egy pár. Tegnap, történtek tartalmak, nem is igen. kevés. Illetve egy dolog, hogy megjelent a webshopunkon az apró tartó kiegészítő a Valethez. Ezt nem mondtuk még sehol. Úgyhogy... Én nem is akartam.
De megjelent tegnap, a hírlevél kiment róla, csak így még nem, nagyobb helyeken nem osztottuk meg, csak akartam szólni nektek, hogy az is volt, meg még valami volt. De már én mindent elkövettem, hogy meggyőzzeleteteket arra, hogy ne hordjatok magatok a lapró, de... Igen, de ez nem is feltétlen arra való. Ti szeretnétek volna, hogy legyen ilyen opció, és azért is lett benne, mert mi alapból azért nem is, mert amúgy lehetett volna alapból is igen, ilyennek. Igen, csak mi alapból úgy gondoltuk, hogy... Valahogy úgy gondoltuk, hogy erre nincs szükség. Apró... Annyira sokan írtátok, hogy amúgy nektek jó lenne, pedig arra szerintem, amire sokan gondolnak, szerintem nem teljesen alkalmas, de egyébként csináltunk róla egy videót. Igen. Úgyhogy hogy nézzétek meg, a termék oldalán ott van, nézzétek meg, hogy ez hogy működik, mennyi apró fér bele, stb., és akkor mindenki el tudja dönteni magának, hogy kell-e ilyen vagy sem. Bevásárló kosár, nektek azt nem valaki más tolja? Nem, hát ahhoz az apró. Arra jó, egyébként igen. Ja, nekem annak van aprója, tudod, aki tolja nekem. Jó. Csak viccelek. Csak viccelek. Na jól van, úgyhogy ennyi. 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 Nagyon szépen köszönjük, nagyon szépen itt köszönjük. Voltatok ma. Továbbra is feregnek majd a tartalmak. Sok izgalmas dolog lesz a következő hetekben. Még olyan is, ami nekünk izgalmas. Bizony. Pedig az ritka. Vannak izgalmas dolgok. Jó lesz ez. Köszönjük szépen, srácok. Köszönjük szépen, srácok. Szevasztok. Legyen szép napotok.